köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük. Mi pedig folytatjuk egy könyvvel, méghozzá Igazából Mennyország, ez a címe. És látom is már Osváth Roland kezében ezt a könyvet. Igen, itt van az asztalon. Jó reggelt kívánok! Osváth Roland a vendégünk, a Fék egyetemi csoportjának munkatársa. Hát akkor kezdjük is azzal, hogy mi ez a Fék. Igen. A Fék az a Fiatalok az élet küszöbén programnak a rövidítése, és ez egy hivatalos megfogalmazás szerint egy kapcsolat- és jellemépítő keresztény értékrenden alapuló program. A KSH adatai szerint egyébként a legnagyobb ilyen Magyarországon. Ez mit jelent, hogy fiatalokat próbálnak meggyőzni arról, hogy a vallás az segíthet az ő életükben, vagy miről szól ez pontosan? Hát úgy fogalmaznám inkább, hogy nekem például van egy 3 éves kislányom, és sokat gondolkodtam rajta, hogy vajon milyen világban fog ő felnőni, ki fog segíteni neki abban, hogy jó döntéseket hozzon, hogy ne keveredjen bele különböző bandákba, vagy szóval ilyen területekben, és szeretnénk egyrészt a tanároknak segíteni ezzel a programmal, hogy tudjanak a diákjaiknak segíteni a jó döntések meghozatalában, illetve például én egyetemistákkal foglalkozom, és hihetetlen, hogy milyen életeket lehet látni, tehát milyen sérüléseket bír összeszedni az ember már 18-20 éves korára, és próbálunk nekik segíteni, hogy tényleg az a értékrend, ami tulajdonképpen Magyarországnak ugye valahol az alapjait jelenti a kereszténység, hogyan tud úgymond utat mutatni a 21. században is egy diák számára. Útmutatás lehet ez a könyv is? Én azt gondolom, hogy igen. Igen. Ugye ez a könyv egy kisfiúnak a megdöbbentő története, ami hát valahogy azt írja le, hogy ő egy klinikai halál állapotában látta a mennyországot. Ugye most egy kicsit itt idéznék belőle, hogy a szülőknek is megdöbbentő volt, ugye, hogy elárulta, hogy találkozott a meg sem született nővérével, akiről senki sem tett neki említést, találkozott a dédapjával, aki születése előtt 30 évvel halt meg. Tehát olyan dolgokat mond ez a kisfiú, 4 éves kisfiúról van szó, hogy tényleg megdöbbennek a szülők, hogy ez a gyerek valóban a mennyországban járt-e. Én nem tudom, hogy ezt el lehet hinni? Ez egy igaz történet, vagy csak egy jól megírt bestseller? Hát, szerintem ez egy óriási kérdés, tehát én is próbáltam magam számára megfogalmazni a választ, és azt gondolom, hogy mindenkinek el kell olvasni a könyvet, és megválaszolnia ezt a kérdést saját magának. Annyit még elárulok saját magamról, hogy nem én fordítottam a könyvet. Én úgy kerültem kapcsolatba egyébként ezzel a könyvvel, hogy egy jó fél évvel ezelőtt keresgéltem, hogy mit olvashatnék, és eljutottam a New York Times bestseller listájára, és ott láttam ezt a bizonyos könyvet, úgyhogy megszereztem angol nyelven, elkezdtem olvasni, és hát szerintem kb. A felénél jártam, amikor azt mondtam, hogy ezt Magyarországon elérhetővé kell tenni, ezt a könyvet. Én azt gondolom, hogy például amiatt, mert ha ez igaz, amit a kisfiú mond, én talán azt mondanám, hogy hajlok arra felé, sokkal nagyobb esélyt adok annak, hogy ez igaz, mint hogy nem. De ha ez igaz, akkor tényleg nagyon nagy reményt tud adni például olyan embereknek, akik elvesztették közeli hozzátartozóikat, vagy ráadásul az olyan helyzetekben, amikor úgy összeomlik körülöttünk a világ. Tehát sajnos személyesen is érintve vagyok, feleségemet 8 évvel ezelőtt diagnosztizálták szklerózis multiplexel, és az a pillanat egy család számára, amikor az orvos azt mondja, hogy akkor most tessék leülni, mert itt most akkor olyan dolgokat fogok mondani, amit nem biztos, hogy szívesen hall az ember. Ezek azok a pillanatok az ember életében, amikor tényleg tesztelődik, hogy akkor én mihez tudok nyúlni. Hol van az az alap, az a reménység, ami nekem erőt ad. Természetesen egy keresztény szervezet munkatársaként számunkra a Biblia és az Istennel való személyes kapcsolat. Valahol ez a kisfiú is erről beszél, hogy tényleg létezik Isten, tényleg létezik mennyország, és néha, amikor diákokkal beszélgetek, találkozom ezzel a sztereotípiával, hogy a pokol az, ahol az ördögök kavargatják az üstben a népeket, mennyország meg, ahol mondjuk a felhőkön ülünk és unatkozunk. Na most ehhez képest az a mennyország, amiről ez a kisfiú beszél, és amiről a Biblia is beszél, ez ettől teljesen távol áll. Ez egy olyan, én néha úgy szoktam megfogalmazni, hogy én hogy látom
látom a mennyországot, hogy ha az ember elképzeli mondjuk azt az időszakot, amikor szerelmes, és úgy tényleg szerelmes valakibe, és azt érzi, hogy most a felhőkön járok, és minden jó, és stb. Most, hogyha elképzelem, hogy létezik egy olyan személy, aki nagyon szeret engem, és ráadásul végtelen, sohasem fogom kiismerni, lehet ez egy mennyország. Sokszor azt érzem, hogy egy kapcsolat halála, egy szerelem halála az, amikor úgy megismerjük a másikat, és elkezd nem olyan lenni, mint amilyennek képzeltük. Ez a mennyországban is Istennel, én azt állítom, hogy nem történhet meg, és erről beszél Colton is, ez a kisfiú. A fiatalok, akikkel ön foglalkozik, nekik is szokta ajánlani kifejezetten ezt a könyvet? Érdekes, hogy nem kell ajánlanom, mert ők tudnak róla, és beszélnek róla, és keresik. De miért lehetett ez bestseller? Ki az, aki ezt keresi, ezt a könyvet? Ez egy nagyon jó kérdés. Azt gondolom, egyébként tulajdonképpen én is úgy jelentkeztem a kiadónál, hogy eléggé ismerem azt a fajta amerikai protestáns keresztény kultúrát, ahonnan ez a könyv is származik, és fontosnak tartottam, hogy ilyen szempontból úgymond szakmai vagy keresztény szlengek szempontjából is pontos legyen a könyv, vagy például a Biblia fordítás, amit használ, az ne olyan szavakkal legyen tele, hogy vala, meg mit tudom én, hanem tényleg szerintem egy nagy előnye ennek a könyvnek, hogy a 21. században a mai ember nyelvén tud megszólítani olyan embereket és elmondani olyan igazságokat, amiket már én szerintem főleg Európában eléggé elfelejtettünk. Tehát ez Amerikában volt bestseller először ez a könyv. Most már érdekes, hogy a különböző sikerlistákon látom megjelenni itthon is. Én azt gondolom, hogy van mondani valója a mai európai emberek számára is. Nagyon szépen köszönjük. És most valami egészen mással folytatjuk, méghozzá az Ipoly Erdő Zrt. Több mint fél milliárd forintos turisztikai beruházása révén Nógrád megye több településén turisztikai célpontokat avatott a közelmúltban. A Naszály kapujában, a Gyadai tanösvényen szép arcát mutatta az ősz, amikor az újonnan avatott kirándulóhelyek felfedezésére indultunk. 7 évvel ezelőtt a Naszály kapujából, a Gyadai rétről indult el a Katalin-pusztai tanösvény. Katalin